Nem is tudom, hogy milyen rég volt már fekete termes videó. Február 7. Hát több mint fél éve. Ennyi. Hát akkor épp itt az ideje, hogy reagáljak a fekete terembe beküldött videókra és képekre. Ebbe a csoportba bárki beküldheti a paranormális élményeit, képeit, videóit, és a csoport tagjai megpróbálnak rá racionális magyarázatot találni, ami valljuk be, hogy az eset 90%-ában sikerül is. Nem hiába az a csoport mottója, hogy racionálisan belemagyarázás nélkül, és ebben a videóban én is ezt az eszmét követem majd, vagyis ebben a videóban reagálok a fekete terem csoportba beküldött képekre, videókra, hanganyagokra, racionálisan belemagyarázás nélkül, a saját véleményemmel kiegészítve. És hogyha bárki szeretne csatlakozni, a csoport linkje itt lesz a leírásban. Most viszont akkor kezdjük. Ez a kép 2 éve készült egy horvátországi nyaraláson. A táj lett lefotózva, és van az égen egy jól kivehető dolog, ami nem tudom, hogy mi. Nem gondolok se UFO-ra vagy idegenekre, csak érdekes. Szeretném megkérdezni a véleményeteket, hogy szerintetek mi az. A képre semmi szerkesztés nem került, aki hiszi, az hiszi, aki nem, az így járt. Én teljesen hiszek abban, hogy a képen semmilyen szerkesztés nincs. Ezzel remélem már egy jó ponton van nálad. És bevallom, sokáig, úgy 5 másodpercig néztem ezt a képet, mert fogalmam sem volt, hogy mit látok. Először arra gondoltam, hogy csak egy az ablakon megbúvó kosz. Azt aztán teljesen elvetettem. És még mielőtt bárki a jobb felső sorokban lévő 2 kis pontot figyelni, azt elő leszögezném, hogy az egyértelműen csak egy tükröződés. És most akkor térjünk rá az elsőre talán UFO-nak gondolt objektumra. A minőség miatt tényleg nem lehet tudni, hogy mit látunk, de miután a kép alá posztoltad a képet nagyítva is, akkor világosodtam meg. Hisz szerintem ezen elég szépen látszik a lepkeforma. És hogy olvastam a kép alatt a kommenteket, sokan azért nem hisznek a lepke elméletben, mert hogy lehet az, hogy egy lepke, aki a domb felett repül, az ilyen szépen látszik. És csak hogy tiszta vizet öntsek a pohárba, a lepke nem a domb felett repül. Az csak ebből a szemszögből látszik úgy. A lepke valójában majdnem közvetlen az ablak mellett repült el, amelyet a te kamerád eléggé szépen rögzített. Előre leszögezném, hogy nem szoktam a csoportokba posztolni, és nem belemagyarázni szeretnék semmit a dolgokba. A minap néztem egy dokumentumfilmszerűséget a Challenger űrsikló katasztrófájáról. A legénység egyik női tagja egy bizonyos Judy Resnick volt. Sokatoknak gondolom nem kell bemutatni ezt a tragédiát, nem is ez a lényeg. De ahogy a roncsokról készült képeket láttam, megakadt a szemem valamin, ami szerintem érdekes. Sajnos a videóból vágtam ki, nem a legjobb minőség, tekintettel arra, hogy fekete-fehér. Minden esetre érdekes véletlennek találom, akkor is, ha csak az agyam keveri össze egy általam előzőleg már látott arccal. Ezt a posztot azért is mutatom be, mert szerintem nagyon jól bemutatja, hogy milyen az emberi elme. És tényleg, ha nagyon sokáig nézem ezt a rossz minőségű képet, egyértelműen én is látok ott egy arcot. Azt már nem mondom, hogy pont Judy Resnickét, de az elmém látott egy arcot kétségkívül. És érdekes, hogy amint a képet felcseréljük egy jó minőségű képre, akkor én már semmi különöset nem látok a roncsokon kívül. És általában ez történik akkor, ha egy rossz minőségű képet próbálunk elemezni, hisz akkor szinte a semmibe is képesek vagyunk egy arcot, sőt, mint a példa is mutatja, egy konkrét személy arcát is belelátni. A Vadác utcában laktunk régebben. Nosztalgiából meglátogattam a lakást, ami most lakatlan. A folyosóról az ablaküvegen keresztül készítettem egy videót, majd amikor visszanéztem, úgy tűnt, mintha valaki lenne a lakásban. Ne haragudj, de én semmi különöset nem vettem észre ebben a videóban, és tudom, hogy kiszkrínelted a kommentekben, amit látni kellene. Ezt
Sajnálom, de én ezen a képen sem látok semmi különöset. A második screenen pedig már látok egy fejet, viszont ez szerintem már kezd átlépni a belemagyarázás oldalára. Én úgy gondolom, hogy ami elsőre és másodjára sincs a képen, azt ezen szabályok szerint nem szabad tovább vizsgálni, azért, mert ez már szerintem a belemagyarázás. De csak hogy magyarázatot adjak, szerintem nem volt senki a házatokban, csupán a vaku, a tükröződés és egy koszos ablak szülte meg a képen látható arcformát. Üdvözlök mindenkit, szeretnék 3 képet megosztani, amelyet egy ismerősöm fényképezett le teljesen véletlenül. A történet egy malomról szól, amely 1918-ban bezárt és az épület azóta ott áll. Az utolsó üzemeltetője egy apáca volt és férje. Ők dolgoztak benne életük végéig olyan szinten, hogy ott haltak meg a malomban. Érdemes tudni, hogy a malom mellett egy horgásztó található, ami már akkoriban is ott volt. Lehet, hogy ott maradt a szellemük, hogy időnként visszajárjanak tájolódni. Elküldtem egy másik ismerősömnek, aki jártas az ilyen témákban. Ő azonnal rávágta, hogy egy apáca. Visszaküldte ezt a képet és kérdezte, hogy látom-e a kis szürke foltot az ablak jobb oldalán. Mondom neki, hogy igen. Azt mondta, az az apáca férje. Azt is mondta, hogy jó emberek voltak, tehát ne ilyen horrorfilmbeli apácát képzeljünk el. Az épületbe bejutni nem lehet semmilyen formában, mivel önkormányzati tulajdon, tehát ha valaki bemegy és rajta kapják, azért megbüntetik. Egy kis drótkerítés van az épület oldalán, valamint minden bejárata lemezkapuval van bezárva, amely olyan rozsdás, hogy azt kinyitni nem valószínű, hogy lehet. Az ismerősöm még egy papnak is megmutatta a képet, hogy megkérdezze, biztos nem egy galamb vagy egyéb madár van az ablakban. De a pap is megmondta, hogy az egyértelműen nem madár. Szerintetek? A vizsgálatot elsősorban nem a képekkel, hanem a malom történetével kezdtem. De sajnálatos módon semmilyen információt nem találtam a fegyverneki malomról, és az élő apácáról és férjéről. Szóval állításodat sem megcáfolni, sem erősíteni nem tudom, de nem ítélkezem. Simán lehet, hogy igaz, amit mondasz. Tudom, hogy a neten sem található meg minden. Most miután nem jártam sikerrel a történet kapcsán, elkezdtem a kép nézegetését. És én sem gondoltam volna, hogy ezt fogom mondani, de nem tudom, hogy mi látható a felvételem. Először azt gondoltam, hogy, és ez tűnt elsőre a legészszerűbb magyarázatnak, hogy mivel a malomnak a másik oldalán is vannak ablakok, most beszúrok ide egy képet, amit a neten találtam. Képeket találtam a malomról, de a malom történetét azt nem. A történet az nem nyúl vissza olyan régre. Szóval először azt hittem, hogy a fény csak a másik oldalról vetődik be, vagy a másik oldalon lévő ablakot látjuk. A galamb lehetőségét azonnal elvetettem, mert nem egy kis ablakról beszélünk, ebből kiindulva ennek valami giga meg a galambnak kellene lennie. Nem gondoltam volna, hogy ezt fogom mondani, de ezen a képen tényleg áll valaki az ablakban. Lehet, hogy csak valaki besúrant az épületbe egy fehér fátyolban, de tényleg állott valaki. És erről engem az árnyékok győztek meg, és meg is mutatom, hogy miért. Szóval itt van az elemezendő kép. A rácsot, ami amúgy ablakkeret, de én rácsnak fogom nevezni a továbbiakban, a rácsot kék színnel, az árnyékait pedig pirossal jelölöm. Látszik, hogy a nap fent van, ugyanis a fény az fentről érkezik. Ez azt jelenti, hogy ennek a vízszintes rácsnak az árnyéka pont az ablakban álló alakon kell, hogy legyen. Ezt piros színnel be is jelölöm. És ez az árnyék már pedig ott is van. És mivel az árnyék itt egy kicsit megtörik, itt egy kicsit megtörik, itt. Ez nekem azt bizonyítja, hogy nem egy sík felületről, ez esetben nem egy sík falról beszélünk. És még valami, mint az látszik, és ezt itt is belőlem, mondjuk egy kék színnel, látszik, hogy elég vastag falról van szó. A rács árnyékát figyelembe véve ennek az alaknak közvetlenül az ablak előtt kellene állnia. Persze, hogy azt a fal vastagságon megengedi, vagy megengedte. Magyarul az árnyékot azt mondják, hogy ez nem egy szerkesztett kép. Tényleg ott volt valaki az ablakban. A fal lehetőségét még egyszer mondom, azért letettem el, mert nem tudom elképzelni, hogy valaki belülről befalaszta az ablakot, vagy nincs olyan szoba, ami 10-20 cm széles lenne. Ez egyáltalán nem lenne logikus. Még azt is el tudom képzelni, hogy valaki csak poénból odabigyeztet egy lepedőt,
Viszont akkor miért más színű az arc helye? Ha lepedőről van szó, akkor ugyanúgy az egész alaknak fehér színűnek kell lennie. És még egyszer mondom, alaposan megvizsgáltam árnyékok, fénybeesési szöge, nem tudok rá racionális magyarázatot adni az árnyékok hitelessége miatt. De persze ez csak akkor érvényes, hogyha minden úgy is történt, mint azt, ahogy a posztoló is elmesélte. Mert ha ez csak egy poénos, megrendezett kép, akkor nincs miről beszélni. De ha nem, akkor viszont érdemes lenne többet foglalkozni az üggyel, hát ha valami más is kisül belőle. Csináltam egy szellemmikrofont, ez kb. A 4. felvétel. Közlöm, egyedül vagyok itthon. Ja, fülessel hallgass, mert hallgass suttogás az elején és a végén is. Feljavítottam egy kicsit a hangfelvételt, vagyis próbáltam, amennyit csak lehet levenni a zajt, és felőrösíteni a hangot, és sikerült is valamennyire meghallanom, amit mond. Szerintem egy női hang. Bár hallani hallom, vicces, de érteni nem értem. Először megmutatom nektek is, többször, azután pedig akkor beszélünk róla. Van itt valaki? Békés szándékkal vagy itt? Nem látok semmiféle hangjelet, hogy itt lennél. Tudsz bármi más jelet adni? Lelökni valamit? Vagy zörögni valamivel, amit fel tud venni a mikrofon? Látok valami zörgöt. Meghallgatom, rendben van? Olyan, mintha azt hallanám, hogy az elején ennél a résznél, hogy mutatom, olyan, mintha azt mondaná, hogy Szedávi, egy csön. A végén pedig halványilag gőzöm sincs arra, hogy mit hallunk. Én csak gratulálni tudok a felvételhez, be kell, hogy valljam, hogy annak ellenére, hogy értelmetlen hangokat hallok, ennek ellenére engem nagyon felcsigázott. És amikor megláttam, akkor azonnal beraktam a szerkesztőbe, és hogy 20 percig tologattam fel a csúszkákat az auditionbe, sőt, még a szemem is becsuktam, hát ha egy magyar szót ki tudok venni a hallottakból, semmi. Még egyszer gratulálok a felvételhez, ilyen felvételeket nagyon szívesen hallgatnék és elemeznék ki többször is. Ilyenkor olyan vagyok, mint egy kisgyerek a csoki gyárban. De egy szó mint 100, akinek van ideje, hallgassa meg többször a felvételt, hát aki vesz bőle valami értelmeset, és azt írja le a kommentekbe. Ennél többet pedig sajnos nem tudok hozzáfűzni, pedig szeretnék. A bánatomra ennél több nem kivehető a felvételből. A következő felvétel össze van vágva, és a hang fel van javítva. Az eset 2019. november 16-án történt 60 városában, 17 óra 46 perckor. Ez a videófelvétel indításának időpontja. Ebben a lakrészben egyedül voltam. A szüleim 2019 áprilisában költöztek oda, a ház teljes felújításon esett át, ezt a lakrészt, ahol videót készítettem, ezekben a napokban rendeztük be. Rajtam kívül még nem aludt ott senki. Egy számítógépen való munkámat vettem fel 2019. november 16-án 17 óra 46 perckor. Akkor visszanéztem, akkor hallottam a felvételen, hogy valaki kétszer is megszólal rajta. Akkor ott én ezt nem hallottam. Ilyen hang csak akkor hallható, ha közelről suttog valaki a telefonba nagyon halkan. A következő beszéd az eredeti felvételen 1.23-tól 1.30-ig hallható, ez még halkabb volt, mert azt csak fülhallgatóval hallottam meg. Valamivel később a nappaliban erről beszélgettem szüleimmel, mikor az asztalon lévő fém süteményes doboz kb. Egy másodpercig remegni kezdett. Valakinek valami hasonló. Még mielőtt lejátszanám a felvételt, fontosnak tartom kiemelni, amit a posztoló már csak a leírásba írt le. Pillanat. Hogy amikor meghallotta ezt a hangot a felvételen, akkor azonnal elküldte a videót egy cégnek, akik feljavították a hangot, és így lesz majd hallható a következő hangfelvétel. Nem beszélek róla addig, amíg nem mutatom meg, de fülhallgatóval eléggé hidegrázós.
Most újra lejátszom a biztonság kedvéért. Ez az ófájdalom rész, ez szerintem nagyon jól hallható. Abban sem vagyok biztos, hogy nem egy másik nyelvet hallok. Néha olyan, mintha németet hallanék. És igazából én sem tudom hozzátenni azon kívül, amit a csoporttagok elmondtak, és semmivel nem tudok hozzátenni a csoporttagok elmondásaihoz, akik még jobban belementek egyébként a hangok elemzésébe. Én nem mennék bele, és azért sem, mert bár igaz, hogy azt halljuk, hogy Angar, az még nem biztos, hogy a magyar megszólítást jelenti. De nem kérdés, hogy szerintem egy hiteles felvételről van szó, és a lelki szemeim előtt itt van, hogy milyen fejet vágott a kedves posztul, amikor meghallgatta ezt a felvételt. Hisz valószínű, hogy ez számára még furcsább volt, mint nekünk nézőknek, hisz amikor meghallgatta, és amikor rájött, hogy egy családtagja hangját sem hallja a felvételen, miközben tudta, hogy senki más nem volt a házban, ezeket a felvételeket látva, de inkább hallva, érzem azt, hogy érdemes volt létrehozni a Fekete Terem csoportot. Ez az eset még 2020 májusában történt meg velem, de csak most jutottam el arra a pontra, hogy ezt ki is posztoljam. Akkoriban paranormális aktivitások elég gyakran történtek meg velem, így ez is csak egy volt a sok közül, mert ez a kattogó már kopogásnak is felfogható hang nem csak egyszer történt meg velem. Viszont csak ezt sikerült felvennem. A videó szerintem magáért beszél, a képet pedig bizonyítékként raktam ide, hogy ez nem csak egy most gyorsan felvett paravideó, hogy szédítsem a népet a hülyeségeimmel. Ezt a videót jó pár ismerősöm is látta, de eddig normális magyarázatot se ők, se én nem találtam rá. Gondoltam arra, hogy esetleg a kinti fákat fújja a szél és azok csapódnak neki a tetőnek, de ez később nem állta meg a helyét. Gondoltam arra, hogy esetleg a faasztal hozzá van nyomva a falhoz és a szorulás miatt történhet, ami a videóban nem látszik, de végül annyi volt a vége, hogy megütöttem az asztalt és a kattogó, ütemszerű hangnak azonnal vége lett. Miután megnéztem a videót, arra gondoltam, hogy egy poloska, aki folyamatosan csapkodja magát az asztalhoz. Valahol hátrébb, az asztal mögött, ott, ahol te nem látod. Majd amikor újra megnéztem a felvételt, rájöttem, hogy nem. Tévedtem, itt nincs semmilyen bogáról szó, mert a hang elég éles ahhoz, és tényleg olyan, mintha valaki kopogtatna az asztalon. Megmutatom újra a kopogtatást. Ne haragudj, de az elején én azt hittem, amíg nem fordultál jobbra, hogy van ott valaki az asztal jobb oldalán, és csak ő kopogtat. De aztán köszönöm, hogy egy kicsit körbe mutattad a szobát, és külön köszi, hogy az ablakot is, így legalább kizártuk a faág lehetőségét. Ha jól látom, ez egy laminált padló. A laminált padló van lerakva a szobában. Az is szokott pattogni, de nem így. Sokkal halkabban. Gondoltam arra is, és mivel látom, hogy tetőtérről van szó, valószínűsítem, hogy a tetőtér felől jön a hang. Bár ez a videóban nem nagyon jön át.
hogy miután ráütöttél az asztalra, akkor hirtelen abba maradt a hang. Azt is jelentheti, hogy a hangtól megijedt, esetleg egy padláson megbúvó rákcsáló. Bár nem tartom valószínűleg, hogy egy egész szórakozásból vakunyút játszik veled, hajnali 1:30 is, egyébként, ahogy jól látom, az gipszkarton, szóval a hangnak jóval mélyebbnek kell lennie, nem pedig ilyen elég éles kopogásnak. Teljesen olyan, mintha valaki az asztalt kopogtatná. Sajnos ne haragudj, de nem tudok racionális magyarázattal szolgálni, ami vagy azt jelenti, hogy egy szelet még hiányzik a sztoriból, ami választhatna a történtekre, vagy azt, és ez az érdekesebb része, hogy valóban valami természetfeletti történt akkor, mikor is? 2020. május 26-án a szobádban. A következő videót az Időkép töltötte fel a weboldalukra, és a jelenség megmagyarázásához kérnek segítséget. Ahogy ők fogalmaztak, a felvétel eredetiét nagyon szívesen rendelkezésre bocsájtjuk bármely kutatóintézet, egyetem, professzionális vagy amatőr szervezet vagy magánszemély részére, amennyiben megfelelően megindokolja, hogyan és miért tudná a miénkkel alaposabb elemzésnek alávetni azt. Kiveszem a fülhallgatót, mert már nincs rá szükségem. Nos, én is hallottam már erről a videóról, és láttam is, és miután megnéztem, csak azt kérdeztem magamtól, hogy ez most komoly. Elméletileg a szakértőkből álló gárda kizárt annak lehetőséget, hogy egy bogár van a felvételen. Hisz 1000-szeres lassításban nincs olyan bogár a földön, amilyen gyorsan csapkod a szárnyaival. Most én úgy tudom, és javítsatok ki, hogyha tévedek, de Magyarországon él egy olyan rovar, hogy kacsafarkú szender, amit nem hiába hívnak a magyar kolibrinek. De most beszúrok róla egy képet, pillanat, csak hogy tudjátok, hogy miről beszélek. Kacsafarkú szender, a magyar kolibri. Szerintem erről a szenderről van szó az időképes videóban is. Méghozzá azért, mert hogy a rovarunk kikerül a még bevilágított részből, azonnal eltűnik. Vagyis magyarul ez azt jelenti, hogy az a valami közel van a kamerához, hisz a kamera fényét visszaveri. És ebből következik a következő tény is, hogy ez a valami nem rendelkezik önálló fényforrással. És ebből már szerintem egyértelmű, hogy ami közel van és ilyen kicsi, ráadásul láthatóan, az jól látszik, csapkod a szárnyaival. Az csak egy rovar lehet. És szerintem az is. A mai videóban ennyi fér bele, de csak azért, hogy a Fekete Terem csoport tagja egy kis pluszhoz is jussanak, hogyha már csoporttagok. Szóval, mint mondtam, a leírásban lesz a Fekete Terem csoport linkje, ott lehet majd csatlakozni. Hálásan köszönöm egyébként, hogy egy ilyen jó közösséget sikerült létrehozni. Titokban valahol ez is volt a célom. Most viszont akkor én elbúcsúzom, köszönöm szépen, hogy figyelemmel kíséritek ezt a videót, és figyelemmel hallgattátok a gondolataimat, véleményemet. Sziasztok!